Na hát kellemes szép napot kívánok mindenkinek, és előre is békés, boldog karácsonyt szeretnék kívánni. Körülbelül 5 évvel ezelőtt nem is tudom, talán úgy fejezném ki magam, egy furcsa indítatásba gondolat támadt a fejemben, hogy belemélyülök a gombák rejtelmes világába, és hetek óta gondolkodtam ezen, hogy egy YouTube csatornát elindítok, és most ez így is lesz. Hát nem tanultam meg még olyan rengeteg sok fajt, mivel tél közepén vagyunk, így nem sokkal találkozok, de ma már szedtem egy kis kései laskát, meg téli fülőkét, meg találtam egy pár júdás fülét. De hát, ahogy szokták mondani, hogy minden nap tanul az ember valamit. Ez a rengeteg tintagomba, az mondjuk nem tudom ez mi, de ebben nagyon sok van. Egyébként egy nyárfatuskó csoport van itt, kivágták ezt az erdőt. És itt hagyták a fatuskókat. Egyébként Észak-Kelet-Magyarországon vagyok. Csak hát igen, ugye van egy hátulütője ennek a dolognak itt, hogy rengeteg gaz az itt maradt még a nyár folyamán, és hát elég nehéz megközelíteni. Na, megyek is tovább, és ha találok valamit, akkor újra bejelentkezem. Sziasztok!